Ez az etető a sóstúji erdőben található. Nem vadásztársaság jelölte ki a helyét, hanem egy helyi természetkedvelő tákolmánya a Rozoga szerkezet. Az orvadászok akár az ilyen helyeken, vagy a vadásztársaságok hivatalos etetőiben is elrejthetnek kábító hatású csalétket, amivel nagy vadat is ejthetnek. Emellett leggyakrabban hurokkal, csapdával és illegális fegyverekkel vadásznak a rapsicok. Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében évente több 10 millió forint vészel az orvadászok miatt, ilyen értékű vadat fognak meg, pocsékolnak meg, megölik, nem viszik el sokszor, mert félnek. Ez ellen védekeznünk kell, hiszen nem nekik neveljük a vadat, hanem a vadászoknak. Mindent megteszünk annak érdekében, hogy minél kevesebb problémát okozzanak. A kár mértékét nem csak az ellopott hús, hanem az állatok tenyészértéke és a megölt állat trófeájának értéke is növeli. Mi is védekezünk figyelőszolgálattal, őrzéssel, kamerával, ez utóbbi nagyon jól bevált, és hát szedjük össze a vadorzókat, mert ha csak egy 500 g trófeájú őszbakot kapnak el, körülbelül 2 millió forint kárt okoznak ezzel. Nem csak magas lesek és rejtett kamerák, de rendőrök is segítik a vadőrök munkáját Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében. Volt olyan év, amikor 600 ezer forint jutalmat fizettek ki számukra, idén eddig 160 ezer forintot kaptak a vadőrök munkáját eredményesen segítő rendőrök.